Sziasztok, egy érdekességet hoztam nektek, most találtam a műhelybe, épp egy videót készítek, és... Na, szóval fűrészáru választás itt a kulcs szó. Megfordítom, van egy ilyen csávó, nagyon bírom. Tehát annyi a lényeg, hogy van itt egy 10x10-es gerenda. Egy első ránézésre nagyon nem is tűnik fel semmi, hogyha ebből a szögből nézitek, és még egy kis fényt is adok neki. Ott van. Jött a fény, akkor azt kell látnotok, hogy ez igazából egy húrmetszésű anyag. Tehát ugye ez nem a legjobb anyag, annyi, hogy húrmetszésű. Ha itt nézitek, akkor gyönyörűen látszanak a flóderok, ugye? És akkor jöjjön a meglepetés. Ha innen nézzük a dolgot, akkor gyönyörűen. Hát van ott egy benga nagy göcs, nyilván az nem tetszik, de nem kieső. Tehát ugye... Annyi van, hogy itt van benne egy repedés, de nem kieső. Ami számunkra problémás, itt ezzel a szálfordulással egyetemben lévő kis repedés. Na most ez a repedés, elárulom, ez nem volt bent az anyagban. Ez cirka egy éve van benne a műhelyben, egy munkából maradt meg. Fordítunk még egyet. Na és akkor itt lehet látni egy olyat, ami durva. Most így még nem is annyira, itt csak annyit láttok, hogy veszettül meg van görbülve, és egy kicsit olyan, mint hogyha itt igazából nem is a saját anyaga lenne, hanem mint hogyha egy ragasztás vált volna el. Kicsit elfordítom így a fény felé, és síkban mutatok rá. Szerintem így már érezni fogjátok a problémát. Gyakorlatilag itt ilyen 8 mm-t állunk el az anyagtól, és egy ilyen nagyon szép, nagyon mély, és megpróbálok kicsit így belemenni jobban. Tehát itt van egy tasak, ugyanis ez egy enyvtáska volt, de nem az enyvtáska miatt van ez így megrepedve, ugyanis itt is meg vagyunk repedve, és aki régóta követ, az nagyon jól tudja, hogy itt mi lesz a tévút, de mutatom, hogy nem vagyunk ide beragasztva. Tehát itt nincs ragasztás. Tehát ez nem egy hibapótlás. És... kérem szépen, a probléma oka a bélből kifutó repedés, amely, hát nekem van egy olyan gyanúm, hogy ez egy ilyen félvaserességes történet. Azért van itt ez a durvulás, majd megpróbálom én ezt szépen lemunkálni, legyalulni, de lehet, hogy most fölfeszítem nektek a francba. Itt van Király Antal, ez egy nagyon jó cucc. Azt nem tudom, hogy fogom megcsinálni, úgyhogy vegye is meg. Jó, tehát ezt itt így. Jó, oké. Tehát leválasztottuk itt az anyagot. Nyomokban fát is tartalmaz. És amire... tehát egyfelől megvan a repedésünk. Tehát a fő repedési vonalunk az megvan. De valamiért... ezt tényleg most jöttem le a műhelybe, most vettem észre, tehát épp egy dekopíros anyagot készítek. Viszont itt nincs repedés. Hogy a francba van ez? Ugye elsőre azt gondolhatnánk, hogy ez csak így ide lett ragasztva. Ha jobban megnézitek, nagyon jól látszanak a lángnyelvek. És ugye itt a bibi, hogy itt van anyag, itt meg repedés van. Mi a franc történt? Hát elmondom nektek, az történt, hogy ez egy vaseres faanyag. Ez egy nagyon ritka történet, ezt úgy is hívjuk, hogy húzott, nyomott fa. Ez egy nagyon alattomos történet, ezt a vastagoló gyalogépekkel szoktuk párhuzamba hozni, amikor is azt szoktuk mondani, hogy igazából ez egy baleset veszélytelen gép, mert visszacsapásgátló kilincsor, tettere-ettere, burkolt gép, egyebek, de mégis azt szoktuk mondani, hogy minden vastagoló gyalogép től el kell állni, tehát oldalt kell állni. Főleg ez a fenyőkre vonatkozik, de nyilván ez másnál is előfordulhat. Ha vaseres a fa, akkor az történik, hogy két teljesen különálló réteg van igazából a fában. Nagyon nehéz észrevenni, a gyalogép viszont észreveszi, de a visszacsapásgátló kilincsor nem biztos, hogy ezt megfogja, és vissza tudja szórni az anyagot. Tehát gyakorlatilag a gyomrunkba kaphatunk. Főleg, ha vékony az anyag, akkor nagyon veszélyes, ugye kicsi a tömege, és ugye mivel szembeforognak a kések, ezért gyönyörűen ki fogja lőni az anyagot, és gyönyörűen belekaphatjuk a hasunkba, mert hogy ezek a gépek általában ilyen comb és has gyomor magasságban vannak, egyik sem egy szép halál, tehát ha comb fő
főütőér vagy combartéri átkap, akkor nagyjából egy pár perced van. Ha tökön csap, akkor az banánig nem lesz köszönet. Ha gyomrost kapsz, akkor ha nem reggeliztél, akkor túléled. Tehát ugye középkorban azért szoktak éhesen menni a csatába, amikor még nem voltak lőfegyverek, hanem csak kard, meg szabja, meg lándzsa, meg ilyen kis szúróvágó eszközök voltak, mert nem robbant szét az embernek a gyomra, hogyha nem volt tele valami cucca. Tehát vaseresség visszatérve, mutatom. Ugye ez még társult egy gyönyörű gyantával is, tehát itt még érződik, itt látszanak is a gyanta nyomok, tehát ez kőkeményen gyanta itt. Jó, és itt van az anyag hozzá. Ez a tipikus vaseres elválás, ez nagyon, nagyon ritka, én általában egy évben egyszer találkozok ezzel, tehát ez így volt, nem én csináltam. Lehet látni különben, hogy meg is volt vastagolva vagy egyengetve, mert itt van a késnek a hibája. Tehát itt fut végig. Jó, tehát ez valami szarufa teszt volt szerintem, mert gyönyörűen le vagyunk vágva 45 fokra. Úgyhogy vaseresség. Jó, célszerű megegyezni. Nagyon veszélyes történet, simán el tud válni. Nem ilyen szokott ez lenni, hanem hosszába fut végig, tehát ilyen 50-60 centi hosszan, de teljes hosszban is végig futhat az anyagon, és általában a síktól eltér, tehát nem párhuzamos a fának a hossztengelyével. Hogyha ilyet láttok, hogy repedés van, megszakad a repedés, folytatódik a repedés, ráadásul beles az anyag, akkor óvatosan. Jó? Úgyhogy ennyi volt mára, jönnek a videók, nézzétek a Mészáros Andrással készült videót, mert nem azért csináltuk, hogy 4000-en nézzétek meg. Tehát ez fantasztikus egy ember, fantasztikus életúttal, mindezek köré húztunk egy valós felületkezeléssel kapcsolatos történetet. Nyilván nem aknáz ki minden lehetőséget, ami ebben volt, de lesz még vele hasonló történet, meg más milyenekkel is lesz hasonló történet. A felületkezelés rendkívül fontos, ezért is van a Stingray-nél tematikus témákban ennek nagy szerepe, bár most ott megállt két hete a projekt, mert ugye ezen dolgoztunk. Érkeznek a további know-how videók, ezek mind csatornatagságon vannak, és ugye van még Patreon, meg Facebook, Instagram, és írjatok minél többen. Úgyhogy sziasztok! Master Blaster!